Ő itt Tündér. A kezemben látható kefékkel fogom őt lepucolni. Fontos, hogy nagyon alaposan tisztítsuk meg a lovat. Leggyakrabban gyökérkefét, szőrkefét és gumivakarót használunk, melyekkel eltávolítjuk a megszáradt sarat és a port. A lóápoló felszerelés elengedhetetlen része a patakaparó, így néz ki. A lólábát ebből a szögből vesszük fel, ez különösen a hátsó lábaknál fontos, hogy a ló ne tudjon megrugni. A patát legalább naponta egyszer meg kell tisztítani a sártól és a kövektől. Tündéren nincsen patkó, ezért különösen fontos patájának megfelelő ápolása. És így tovább mind a 4 lábát. A nyerge is következik. Először az izzasztót tesszük fel a lóra, amelynél különösen fontos, hogy tiszta legyen, hiszen ez érintkezik a ló hátával. Fölé jön általában még egy kisebb nyeregalátét, amely főként arra szolgál, hogy a lovat ne nyomja annyira a nyereg. Ezután következik maga a nyereg. Fontos, hogy ne csúszson se túl előre, se túl hátra, pontosan illeszkedjen a ló marjához. Ez itt a heveder, mely jobb oldalon már a nyereghez van csatolva. Miután felraktuk a nyerget, befőzzük a hevedert az izzasztóba is, hogy kevésbé tudjon elmozdulni. Átmegyünk a másik oldalra, a hevedert átvezetjük a ló hasa alatt, itt is befűzzük az izzasztóba, majd a nyeregszárny alatti szíjakba is. Fontos, hogy a heveder jól meg legyen húzva, különben a nyereg elcsúszhat, vagy akár le is fordulhat a lóról. Miután a ló lépett egy keveset, ezt még jobban meg kell húzni. Leengedjük a kengyeleket, és szükség esetén beállítjuk a méretüket a kengyelszíjon található lyukak segítségével. A kantározás következik. Kicsatoljuk a vezetőszárat a ló kötőfékjéből, majd a kantárszárakat feltesszük a ló nyakába. Ez azért fontos, hogy a ló ne szaladhasson el kantározás közben, hiszen már nincsen kikötve. Levesszük róla a kötőféket,
A látható módon beadjuk a szájába a zablát, majd a tarkószíjat a fülek mögé húzzuk. Az orrszíjat ennek a kantárnak az esetében a pofaszíj mögött vezetjük el, és becsatoljuk viszonylag szorosra. Ez itt az orrszíj, ez pedig a torokszíj, amit viszont nem kell szorosra csatolni. A ló torka és a szíj között ökölnyi hely marad. Megigazítjuk a ló üstökét, és már készen is vagyunk.